Szépen a szót, tisztelt elnök úr, tisztelt országgyűlés. Hát kedvem lesz volna az imént a legutolsó azonnali kérdéshez hozzászólni, nyilván erre nem volt lehetőség. Ez az Európai Unió működéséről, nemzeti érdekek érvényesítéséről beszélt államtitkár úr. Én azt gondolom, egy kicsit szereptévesztésbe vont, és azt el tudom mondani, hogy nem minden ellenzéki párt gondolkodik Európai Egyesült Államokban. Mi például nagyon határozottan elmondtuk, hogy elutasítjuk az Európai Egyesült Államok utópiáját, és mi a nemzetek jó együttműködését szeretnénk, egy nem több, hanem jobb integrációt, demokratikusan átláthatóan működő Európát, és alapvetően a napirend utáni felszólalásomban is sok tekintetben erről szeretnék beszélni. Ugye tegnapi napon, október utolsó vasárnapján volt a Székely autonómia napja, és hát örömteli volt, hogy ismét sok helyen fellobbantak az őrtüzek, amelyekkel azt fejezték ki mindenhol, nagyon sok helyen a Kárpát-medencében, itt az anyaországban is, hogy Székelyföld nem mond le a jogos autonómia törekvésekről. Mi politikai közösségünk megalapításunktól kezdve kiáll a határon túli magyarok jogaiért, és messzemenően egyetértünk a székelyföldi autonómiával, ami azt gondoljuk, hogy jogos törekvés, de az a véleményük, hogy nem elég erről csak beszélni, nem elég nyilatkozatokat tenni, cselekedni kell annak érdekében, hogy ezt el lehessen érni, vagy legalábbis közelebb jussunk ezekhez a célokhoz. És azt el tudjuk mondani, hogy ez nem csak egy szimbolikus év, ugye 100 évvel vagyunk a gyalázatos trianoni békediktátum után, de egy olyan év is, amikor tudunk is cselekedni. Ugyanis a Székely Nemzeti Tanács ezzel az üggyel, ezzel a fontos kezdeményezéssel erős összefüggésben elindította múlt évben a nemzeti régiók támogatásáért, fejlesztéséért az európai polgári kezdeményezését. Ugye idén, januárban látva azt, hogy hát nem halad túl jól az aláírás gyűjtés munkája, én magam kezdeményeztem egy határozati javaslatot, és nagyon örömteli volt látni azt, hogy itt februárban gyakorlatilag egy teljes politikai konszenzus alakult ki. Itt közösen kormánypárt és ellenzéki frakciók és képviselők be tudták bizonyítani, hogy ez a kérdés valóban elvonatkoztatható a pártpolitikától, és végül 158 egyhangú igen szavazattal fogadtuk ezt el. De és látni lehetett azt is, és ez szintén örömteli volt, és én azt gondolom, hogy az egyik legpozitívabb fejlemény ebben az évben, ugye összefüggésben a nemzeti összetartozás évével, hogy az irdalá.hu kampányához rengeteg közéleti szereplő, zenész, sportoló, politikus, pártpolitikától függetlenül tudott csatlakozni, és ez egy valódi, igazi magyar nemzeti összefogást teremtett ez az ügy, és mondhatjuk, hogy ez a magyar nemzeti összefogás példát mutatott egész Európa számára. És így május 7-éig több mint 1 millió aláírás gyűlt össze a nemzeti régiók ért indított európai polgári kezdeményezés mellett. Ugyanakkor láthattuk azt is, hogy sajnos a koronavírus okozta különböző korlátozások miatt a nemzetközi feltételeket nem lehetett teljesíteni, így további feladat még, hogy 4 további uniós országban a meghatározott kvótaszámot össze lehessen gyűjteni. És az nagyon fontos, hogy a határidő meg lehet hosszabbítva, november 7-éig lehet még gyűjteni, tehát látható, hogy az idő már nagyon kevés, kevesebb, mint 2 hét van vissza. Annak érdekében, hogy ezt a nemzetközi feltétel is teljesíteni lehessen, több mint 100 polgármesternek írtam a levelet, és arra kértem őket, hogy az Európai Uniós partnervárosai, testvérvárosaik és más nemzetközi kapcsolataik segítségével próbálják jobban segíteni ezt az ügyet, és próbáljunk közösen dolgozni azért, hogy a nemzetközi feltételek is teljesülni tudjanak. És nagyon jó volt látni azt, hogy most már jó néhány város válaszolt erre, hogy valóban használják nemzetközi kapcsolataikat, használják testvérvárosi kapcsolataikat, és így is küzdenek az európai politikai térben, hogy gyűjjenek az aláírások. Ezért köszönetemet szeretném kifejezni Szombathely, Kaposvár, Esztergom, Veszprém, Hódmezővásárhely, Kecskemét, Dunaújváros, Miskolc, Tököl és Baja városvezetőinek, hogy ezt a lépést már megtették, és köszönöm Budapesten belül Csepel és Budavár önkormányzatainak is, hogy szintén partnervárosaik, testvérvárosaik felé fordultak, és kérték, hogy ezt a nagyon fontos európai polgári kezdeményezést támogassák. Én a mai napon egy harmadik körben újra megkerestem a városvezetőket, ugye nagyon szűkös már a határidő, de én azt gondolom, hogy ezt a hetet és a jövő hetet még aktívan és sikeresen fel lehet arra használni, hogy gyűjtsük nemzetközi szinten az aláírásokat. Én ezzel együtt is arra kérek mindenkit, hogy az anyaországban is még nagyon-nagyon sokat segít minden egyes újabb aláírás, én arra kérek mindenkit innét is, hogy az irdalá.hu felületen, aki még nem tette, szálljon rá egy percet, támogassa ezt a nagyon fontos kezdeményezést, ami egyrészt egy fontos nemzeti ügy, másrészt azt hiszem, hogy elmondhatjuk, hogy ez egy nagyon fontos európai ügy is, egy nagyon fontos európai értékekhez, hogy az őshonos kisebbségek jogainak biztosításához kapcsolódik. Én egészen biztos vagyok benne, hogyha mindenki maga módján, maga frontján, maga lehetőségét kihasználva megteszi
amíg tud, akkor a november 7-i határidőig nem csak bőven, sokkal-sokkal több, mint 1 millió érvényes aláírás áll majd rendelkezésre, de azt is teljesíteni tudjuk, hogy 7 Európai Uniós országban meglegyen a szükséges kvóta szerint szükséges aláírásszám, és így az Európai Bizottságnak kötelező jellege kelljen ezzel a nagyon fontos üggyel foglalkozni, és kötelezően kelljen egy olyan jó alkotást elindítani, ami az őshonos nemzeti kisebbségek jogainak szélesebb biztosítását és a nemzeti régiók fejlesztésének anyagi lehetőségeit is megteremti. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen.